Geri vagyok, és itt van velem Jenci, és ebbe a videóban egy ilyen Rubik gömböt fogunk kirakni. Először Jenci, szerintem kezdjed el szétszedni. Megmutatom. Ez szét kell szedni. Hogy működik. Biztos láttatok, ilyet Tesco-ba lehetett kapni még régen ilyen a Rubik kockával, meg még ilyen ügyesség játékkal. Itt ilyen hosszú. Hát kb. 30 centi, vagy 25, ilyen. És most ezt össze fogom rakni. Első lépés, így be kell hajtani a legelső kockát így fel. Aztán jön így, aztán így lesz egy ilyenünk. Azután elfordítod, várjunk. Erre. Igen. Mi az? Így le, így. Bocsánat, hogy nem tudtátok követni, majd a Geri megmutatja lassabban. És így kész a kocka. Geri, szedje szét. Jó, szétszedem. Én most lassan fogom moskodni. Megmondom, hogy rossz. Nem olyan jók a fényviszonyok. Persze. Fényviszonyok miatt jobb, bocsánat. Hát igen. láthatjátok, hogy semmilyen körülményekben nem jó. Na, az első lépés, hogy ezt így magad felé behajtod. A Geri másképpen mutatja, mint én. Igen, így, aztán ezt kihagyod, és ezt hajtod, aztán fordítod ezt, és kapsz egy ilyet, aztán jobbra elfordítod itt az alját, aztán fel, aztán még egyszer fel, jobbra elfordítod, és ezt itt kihagyod itt, és így megfogod, és így fordítod befelé. És lesz egy ilyen gömmi. Igen, így alakul. Aztán most innen bármerre, nem, erre lehet csak magad felé. Így ugyanezt ajánlom, és így aztán megint így be kell csúsztatni oda, várja. Én nem látom se. Így, és így becsúsztatod egymást. Aztán lefordítod, és magadtól kifelé fordítod. Aztán meg jobbra, így kifelé. Aztán kihagyod az elsőt, a másodikat befordítod. Mindig kihagyod, amikor oda csúsztatod. Mindig lefordítod, aztán jön a következő, elfordítod balra. Aztán megint jön a következő, megint balra. Így, és már csak ez, és így kész a gömb. Hát, még mit csináljunk? Hát, ennyi lenne. Ennyi lesz volna ez a videó. Én itt Gergő lettem volna. Én meg Genci. Sziasztok! Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!